Tehát Asztalos Árpád vagyok, a Miskolci csoportnak a tagja, és a Miskolc-Avasi Református Gyülekezetnek a tagja. Hát Lipét Zoli az imént mondta nekem, hogy ne izguljak. Hát már pedig izguljak, mert nekem az első bizonyság tétele. De megpróbálok, mint hogy én. Délőtt hallottuk itt a bizonyság tételt, és tulajdonképpen az én történetem is hasonló, és ezért én úgy döntöttem, hogy azzal, én onnan mondanám, onnan kezdeném, hogy amikor elkerültem Gyöbösre, illetve amikor megismerkedtem a Kékkereszt Egyesülettel. Ez pedig elég rendhagyó, mert ugyanis Miskolc egyetemre, én Nyíregyházán ismerkedtem meg a csoport, illetve a Kékkereszttel. És ez úgy történt, hogy Miskolcon, amikor már számtalanszor bejártam a pszichiátrián, nem is tudom, hányszor voltam, a főorvos azt mondta nekem, hogy tud egy helyet, ami nagykálló, és hogy menjek oda, mert már itt nem tudok velük mit kezdeni. Tehát annyira sokszor visszaestem, nagyon sokszor megfordultam már a pszichiátra, hogy úgy gondolták, hogy ott van ez a nagykállói addiktológiai intézetbe, ott majd esetleg lesz a vagy. És ez kiderült, hogy ez Nyíregyházas Ostón működik ez az addiktológiai osztály. És elmentem, és jöttek a nyíregyházi kékkeresztesek, mégpedig Kardos János. Már bőveggel szólított előtt is, és az ő bizonyság tétele rám olyan erővel hatott, hogy azt nem tudom képzelni, az elég az, hogy mondom, hogy én miért hogy tudod felállni, hát ezt meg ki kell próbálni. Tehát már az megérintett, hogy hát akkor csak tudom, valami van ebben a Dömösben, hogy ő beszélt a Dömösről, meg a Kékkeresztről, mondom, hát ezt is akkor kipróbálom. És úgy is alakult a dolog, hogy már ott, amikor a kórházban töltöttem néhány hetet, már akkor megnéztük, hogy mikor lesz gyógyító alkalom Dömösön. És már annyi idő volt csak, hogy a kórház után összefoglaljak, és akkor fogtam róla, és felmentem Dömösre. Hát a fogadtatásról arról nem kell beszélni, mert arról már beszéltett a hölgy, hogy milyen. Ezt mindenki megtapasztalta, és azért is nem is akartam nektek beszélni arról, hogy milyen volt az előző életem, mert mindenki tudja, aki itt van, nektek erről nem kell beszélni. Azok, akik nem tapasztalták, van azoknak elmondanám, de nektek nem hiszem, hogy erre szükség lenne. Tehát ahogy fogadtak engem Dömösön, és az a szeretet, meg eleve az a... Én azért tudom, hogy ez is egy kórház, de nem kórház, mert nyilván meglátja az ember, hogy oda megy, hogy milyen. És kaptam egy igét, amely úgy szólt, hogy boldogok, kiknek szívük tiszta, mert ők meglátják az Istent. Igen, elolvastam, nem annyira rossz, mert nem vagyok, nem csaptam be senkit, szívem tiszta, meglátom Istent. De ez nem minden. Arról is szó volt, hogy van egy könyvtár, Arantarénynek van egy kis könyvtár, ahol lehet könyvet kikölcsönözni. És mondom, itt mit fogok csinálni, tényleg se számítógép, se tévé, stb. De hát ezt köztudat. Mondom, akkor kérek Arantarénytől van könyvet, de mondtam neki, hogy nekem olyan irodalmat adjon, ami könnyen olvasható, mert én akkor még olyan állapotban voltam, hogy az agyam nem fogott rendesen. De amit olyan könnyen, szinte meseszerű kis könyvecskét adott, és miről is szó volt ebben a könyvben? Arról, hogy a nagymama beszélt az unokájának, hogy a szívünk az egy olyan, mint egy lámpás. És az, ha nem tisztogatjuk, akkor az bepiszkolódik, és akkor azt mindig tisztítani kell, mert az ember kifelé úgy sugárzik, hogy a szíve, a tiszta, akkor kifelé tudja sugározni a szeretet. Energiás, hát ez a kis könyv, mondom, nézd már mondjuk a mesebegét megtalítani dolgokra, és valóban ebben milyen igazság van. És
Én nekem azóta ezzel telik az életem, hogy én ezt a magamivel tettem ezt a dolgot, hogy én azt mondtam, hogy igen, igen, a részről bennem is itt van a lámpás, és hogy ezt tisztogatni kell, hát mivel tisztogatjuk, hát ott megtanultam a imádságban, az, hogy igen, meg az, hogy az ember, ha a hitbe jár, ott kezdtem a hívő lenni. Előtte nem igen foglalkoztam én ezekkel a dolgokkal, neveltetésednél fogva, de ott érintett meg először a Jézus Krisztus, az Isten, a Biblia, akkor kezdtem el foglalkozni a Bibliával, akkor kezdtem el tudni, hogy hogy kell olvasni a Bibliát, hogy kell, tehát nem úgy, mint tudom én olvasmányt, ez az egész, az más, az egész dolog, és hát mondjam azt, hogy így akkor így bele kerültem a mozdulomba. De utána, amikor vége volt ennek az Júditónak, akkor mivel hazajöttünk, én felkerestem a Miskolci csoportot, mert előtte én nem is tudtam, hogy itt is van, és akkor felkerestem a Miskolci csoportot, és ismerősen is találkoztam. Szabó János ismertek sokan, gondolom, az előző csoportvezetőnk, vele régen együtt muzsikáltam. Most azért is mondtam, hogy nekem ez is szokatlan, ez a dolog, hogy én beszélek, mert én általában, hogyha a publikum általában, akkor úgy látom, hogy hangszerűen a kezembe. De, és ha vele találkoztam, akkor már arra gondoltam, hogy akkor elkezdem zenélni is. És hogy arról is beszélek, hogy most minket is csinálunk, azon kívül, hogy a kékkeresztes csoport működik, hála jó Istennek most tényleg rendszeresen és jól működik a csoport, mondhatom. Azon kívül van még nekünk egy ilyen kis missziós zenekarunk is, amivel szolgálunk különböző helyeken. Néhány dolgot említek, hogy voltunk börtönben is, ott is a lelkészünk a Kónyában, a lelkészünk hirdette az igét, mi pedig zenével szolgáltuk a különböző eseményt. Hát még csak annyit, hogy nem akarok hosszulni tényleg, hogy sok bizonyságtételt hallgattam már én. Ez a bizonyságtétel lehet, hogy nem hasonlított arra, amit általában el is tudtak adni, de én a legszebb bizonyságtételt azt a kékkeresztes könyvünkből, a 72-es, amit a Siklós úrnek a éneke verse, amit azt mondom, hogy az igazi bizonyságtétel, és ami mindenki azt mondja, hogy a 72-es, akkor az az RPA, ezt tudják a Miskolciak. És most akkor én azt kell énekelni, hogyha meg mindenki tudom. Szeretném Isten tisztelni. Ha valaki tudja esetleg, akkor én is kell. Mellém lépett a hitető, boldog leszel és látod, vannak emésző gondjai, mindent megold. Mert meglek hallottam szalát.
Köszönöm szépen!